Úgy látszik, sikerült tartanunk a színidőt. Ezt az egyet jól lőttük be. 15 órára mindenki beérkezik. Hoppá! Ajaj! Gyorsan átjönni. Köszönöm mindenkinek a részvételt, aki eltévedt, vagy bármi sérülés érte, ezt nagyon sajnáljuk. Reméljük, hogy egy évvel később már tapasztaltabbak leszünk, és a szervezés is jobb lesz. Arra kérlek benneteket, hogy vigyétek a hírét ennek a versenynek. Nagyon nagy szeretettel fogadtunk benneteket, és rajta van a rajtszámon, hogy jövőre ugyanitt, mikor találkozunk, nézzétek meg, és vigyétek a hírét a versenynek. A díjazás az első, a férfi-női 33 km-es, férfi-női 75 km-es, ami mint kiderült hosszabb volt egy kicsit. Aki eltévedt, annak meg még hosszabb volt. Ők oklevelet fognak kapni, illetve a hosszú távú első két helyezett a Mágóczi kupát hazaviheti. Az első három helyezettek 4 darabos bombonszettet kapnak, és mindenki, aki itt van, remélem jut, egy kóstolót fog kapni a végén. Úgyhogy így sikerült megcsinálni. Az első, illetve női 33 km-es harmadik helyezett, Lőrinc Anna. Gratulálok! Gratulálok neked, nagyon ügyes voltál. Várjál, várjál. Maradj ott kint, Anci. Oda kell állnototok, nézd csak. A helyezetteknek légy szíves, jó? Női 33 km második helyezett, Lőrinc Dóra. A Lőrinc család fantasztikus. Gratulálok. Nagyon jók vagytok. Tessék az oklevél. Csokoládé parancsol. Oda mellé, állj oda. De mi vagyunk a közönség. A női 33 km-es verseny első helyezettje Fedor Ágnes. Gratulálok! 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 Akkor következik a 33 km-es férfi verseny harmadik helyezette, Linkó István. Gratulálok. Parancsolj. Köszönöm szépen. És hogy ezt látod szerintem? Köszönöm. Második helyezett 33 km-en. Itt kell állni. Ide álljatok. Családi verseny van. Gratulálok. Ja, ez kell. 33 km-es férfi verseny első helyezettje Péter Tibor. Gratulálok, köszönöm, nagyszerű voltál. Ilyen férfiasabb vagy. Jó? Köszönöm, sok szeretettel. Lehet készíteni a fotókat. Köszönjük. És akkor most jönnek a hosszú távúak, 75 km-en női verseny harmadik helyezettje Fritz Ludmilla. Kasáról. Ide jó, hogy film jó legyen. Figyeljünk most már marketingre is. Gratulálok. Köszönöm szépen. 33 km női versenyben második helyezett lett Harászi Enikő. Jó van, hát.
Gratulálok. Női verseny 75 kilométeren első helyezés dr. Gergely Nándorné. Nem akkor így padar. Gratulálok. Akkor férfi versenyző közül 75 km-es távon harmadik helyezést ért el Farkas József. Férfi verseny, második helyezett Lőrinc István. Legyen a fény. És akkor a férfi verseny első helyezettje Lászlóti Rudolf. Kupa, és a kupa. Örökre. Nem vándorkupa. Álljon be oda, ilyen szület. És az a ki az a kupa. És akkor az előbb elfelejtettem valamit, a hölgy első helyezettnek a kupát átadni. Keretes szerkezet jegyében hölgyek elől, Hát bizony. és minden. De csak még egy. Állj már meg ott egy picit. A kupát fel kell mutatni. Bizony. Jó. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a részvételt, a korrekt versenyzést, a fairplay-t, és aki nem kapott eddig semmit, most megkóstolhatja a párizsi bomboncsikoladét. Nem tudom megmondani, melyikben mi van, különböző töltelékek vannak benne. Együtt mindenkinek.